Az Ercsi Nagyboldogasszonyka egy templomban adott otthont Múzsa Renáta karácsonyi koncertjének december 3-án. A művésznőnek ezen a helyszínen is már több koncertje volt, a közönség ezúttal sem maradt távol. Múzsa Renáta énekelőadását ezúttal is Simon Attila kísérte billentyűn, de ott volt a testvér, Múzsa Katalin is, aki Vörös Sándor, József Attila, Kosztolányi Dezső, Reményik Sándor és Juhász Gyula verseket szavalt. Reményik Sándor, a karácsonyi fa énekel. A szűk szoba, hadd legyen szűk szoba. Szűk szobában is terem öröm, gyúl apró gyertya ínség idején. Ó, csak ne legyen sorsok hús közöny, ó, csak legyek a fény forrása én, apró gyermekek bálványozott fája, én az idegen, én a jövevény, égő fenyőfa, égő áldozat, akit az Isten ősi országából emberek örömére elhozott. Csak rajzolódjék nélapos árnyékom, imbolyogjon a szűk szobák falán, mindegy, hogy mi lesz velem azután.